Ebben a városban kétféle ember létezik. Valakinek 2 munkája van, valakinek pedig 2 háza. Nekem sajnos a rosszabbik jutott. Már régóta próbálok kikerülni ebből a lyukból. Ebben a városban mindenki tudja, hogy a Szabados család a régen elvesztett kincsük után kutat, ami a legenda szerint milliárdokat is érhet. Ő itt a legjobb barátom, aki a szerencsések közé tartozik. Nem hiszem el, hogy soha nem találjuk meg azt a kincset. Bárhol kerestük, soha nem találtuk, kéne egy új ötlet, nem gondolod? De merre keressük? Nem tudom. Ki kéne ötletelni valami jót? Nézd csak, az mi az? Szedjük már ki. Nem hiszem, nézzük már meg, van benne egy cetli. Vigyük ki. Szemeteljenek itt az emberek. Ami tényleg van egy cetli. Mi van benne? Nézzük már meg. Ezt valahogy ki kell szedjük. Na, nyisd már ki. Ez milyen nyelven lehet? Hogyha egy cetli. Ez milyen nyelven van? Hát nem tudom milyen nyelven van ez, de van egy ismerősöm, aki talán le tudja fordítani, nem tudom. Salamon? Salamon, igen. A történész. Akkor vigyük el hozzá szerintem. Nekik ez aztán nem sejtem. Elvileg igen. Keressük már meg. Mit akartok már megint? Aranyat? Abban nem adok. Nem. Egy levelet kéne lefordíts. Jó, várjál. Fúrta a szemeleg, nem látom. Hol raktam? Szépen. Úgy el vagyok. Fú, ez valami naplóról beszél, ahol a jobb ágyak aratnak, ott a napló lapul a dobozban. Ez mit jelent? Várjátok, viszont ez a jel, ez nekem nagyon ismerős, szerintem van valami. Az mit csinál? Ez mi? Az egy térkép? Nagyon régóta itt van nálam, nem tudok vele mit kezdeni. Ez nem a Tisza? Ez meg a ség. Ez az a búzajel, amit keresünk. Keressük meg. Köszönjük! Álljatok már, engem fizetni ki fog?